A való világban gyakran találkozunk rosszul méretezett épületekkel vagy szerkezetekkel. Ennek fő oka, hogy régen ezeket a számításokat kézzel papíron oldották meg, viszont a mai technológiai szintünk megengedi, hogy CAD szoftverekbe beleágyazott úgynevezett véges elem módszerekkel is el tudjuk már végezni ezeket a számításokat. Ebben a mai videóban az Inventor ezen funkciójának működését szeretném bemutatni. Ahhoz, hogy mi elvégezzük a szimulációt, nekünk ehhez kell egy megfelelő modell, amin a rendszer meg tudja határozni az igénybevételeket, és majd ezt le is tudjuk animálni. Viszont amért szerintem nem fő része a videónak, ezért ezt felgyorsítva láthatjátok, ahogy elkészítem ezt a minta modellt, ami jelen esetben egy elszelvény, amelynek a felső részére még két szimmetrikus hornyot is készítettem, hogy ne legyen nagyon egyszerű. Ha ezzel kész vagyunk, akkor kattintsunk az Environments fülre, azon belül pedig a Stress analízis gombra. Ezután látunk felugrani egy ablakot, amin rengeteg fontos információt találhatunk, ezért nézzük is meg közelebbről. Az ablak első részében a statikus analízist találjuk, mely során a modellre ható igénybevételeket és erőket tudjuk meghatározni. A modellanalízisnél pedig inkább a modellre ható erő és igénybevételeknek a modellre gyakorolt hatását határozza meg a szimuláció, például kihajlást. A kontrakciónál pedig azt a toleranciát tudjuk meghatározni, amivel a szimuláció működni fog. Ha kész vagyunk a megfelelő beállítások kiválasztásával, 3 nagyobb lépést kell elvégeznünk ahhoz, hogy teljes legyen a szimuláció. Az első a rögzítés, hiszen minden modellnek kell létrehozni egy olyan rögzített felületet, amely nem mozdul el az igénybevétel hatására. A következő feladatunk az anyagválasztás, hiszen ahhoz, hogy a rendszerünk megfelelő feszültségeket tudjon kiszámolni, ahhoz nekünk meg kell adni a modellünk anyagát a hozzátartozó anyagtulajdonságokkal is. Tudunk választani az előre definiált anyagokból, vagy akár sajátot is tudunk készíteni. Az utolsó feladatunk pedig erő vagy nyomás hozzárendelése a modellünkhöz. Értelemszerűen ez a legfontosabb, hiszen hogyha nincs erő vagy nyomás a modellhez rendelve, ez esetben igénybevételt se tud számolni majd a rendszer. Miután kész vagyunk ezzel a 3 feladattal, nincs más dolgunk, mint rányomni a szimuláció gombra. Miután a rendszer kiszámolt mindent, 2 nagy különbséget vehetünk észre a modellünkön. Az első, hogy egy hőtérkép került az alkatrészünkre, igénybevétel nagyságának megfelelően, a másik változás pedig, hogy a rendszer kiszámolta nekünk az alakváltozást, és az eredeti állapotot az csak egy vékony fekete vonal jelzi. Ezen kívül fontos információ, hogy a rendszer a bal felső sarokban meghatározza nekünk a legnagyobb feszültséget, ami ebben az esetben 75,28 megapaszkál. Nézzük meg azokat az eseteket is, amikor a sima elszelvényre vagy egy lekerekítés, vagy pedig egy letörést helyezünk. Láthatjuk, hogy lekerekítés mellett egy határozottan nagyobb maximális feszültséget fogunk kapni, és azt is, hogy letörés esetében is körülbelülre ugyanezt az értéket kapjuk, ami körülbelül 10 megapaszkállal nagyobb, mint letörés vagy lekerekítés nélkül. Ebből kifolyólag megállapíthatjuk, hogy erre a modellre a legmegfelelőbb, hogyha se lekerekítés, se pedig letörést nem teszünk. A videó végére pedig használjuk ezt a szimulációt egy picit összetettebb alkatrésznek a feszültségeinek meghatározására. Ebben az esetben ez egy autóemelő lesz. A gyakorolt módon fixáljuk le azokat az elemeit az alkatrésznek, amik nem szeretnénk, hogy elmozduljon, és tegyük rá az erőket. Ne lepődjünk meg, hogy ebben az esetben az eredmények meghatározása sokkal tovább tart a számítógépünknek, mint egy egyszerűbb alkatrésznél, hiszen kijelenthetjük, hogy a CAD szoftvereknek ez a véges elemanalízis a leghardware igényesebb része.
Eredményként pedig tökéletesen látjuk, hogy a felfekvő felületen mekkora deformáció fog keletkezni, hogyha ekkora erőt helyezünk rá erre a tartóra.